Sziasztok, üdvözlök mindenkit, ez a The Hungarian Coffee Farmer YouTube csatornája, és olyan dolgot szeretnék most megmutatni ebbe a videóban, ami téli időszakban mutatja, hogy a növény a túlélésre megy, és nem arra, hogy beérjen a esetlegesen rajta levő kávészem. Tehát megmutatom nektek, ugye itt lehet látni, hogy az ágat is elszállítja a túlélés miatt, itt a másik ágban lehet vágva, és a túlélés miatt csinálja, és látszik, hogy már nem táplálja ezt a kis kávészemet, és emiatt le is kell szedni, mert ugye előbb-utóbb lehújhatja, amiatt, hogy energiát ne veszítsen. De azért mi leszedjük, és megnézzük, hogy mennyire érett vagy nem érett. Berakjuk ebbe a szép listába, és megnézzük, hogy mennyire, mi van benne. Ugye a héja az ugyanúgy koffein tartalmaz, hát amit látunk benne, vagy amit látszódik, nem látszódik, de próbálom megmutatni. Elvileg egy darab kávészem van benne, tehát nem fejlődt ki teljesen a két szem, hanem úgymond gyöngykávé fejlődt ki. Ez azt jelenti, hogy ugye valami az érés folyamatában, a fejlődés során nem tudtak elválni a szemek, és ezért gyöngykávé keletkezik. Ez azt jelenti, hogy a két kávészem úgymond összenő, és ugye egybe lesz. Nem két kávészem van a növényben, hanem egy. Ugye azt mondják, hogy ez csoda kávé, vagy csoda, hogyha ilyenünk van, de igazán ez azt jelenti, hogy az érés folyamatában, vagy a fejlődés során valami probléma történt. Kiszállítjuk és megmutatjuk, de igazán itt a két szem egy, ugyanúgy lehet ezt pörkölni, darálni és utána fogyasztani, csak igazán a két szemből olyan másfélszeres nagyobb szem lett. Érdekes. Itt a héj, az ugye ugyanúgy fogyasztható, nem teljesen piros, de érett, lehet látni, ugye maga a kávészem az érett, de valószínűleg ezért, mert a növény a utolsó fázisában úgy érezte, hogy a túlélés az fontosabb, mint a beérjen a kávészem, ezért valószínűleg ez a gyöngykávé keletkezett. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, kövessetek, és vigyétek a következő videókat. Sziasztok!